A világ legjobb második motorkerékpárja, legalábbis a tulajdonosa azt mondta, mert ugye első a Hayabusa, második pedig a Baking. Természetesen ez megoszlik mindenkinél, ez a sorrend, de valahol azért nálam is így van. Na, ő egy csodálatos Baking, készen van, ki van töltve a papírusz. Őnála nem sok mindent kellett csinálni, vagyis hogy felsorolt egy pár mindent a tulajdonosa, de ugye csak az első villára kapott időpontot, a többivel egyelőre nem foglalkozunk. Az meg van pitakolva, most már nem ereszt, új szivering, új olaj, minden is megvan nála csinálva, de ugye mivel ez az második, az az első, megmutatom a világ harmadik legjobb motorkerékpárját. Ez a világ harmadik legjobb motorkerékpárja, gyerekek! Na, ugye ilyeneket nem nagyon szoktam már vállalni, de mivel egy kedves visszajáró ügyfél, és sok motorkecskéje van, ezt is bevállaltam, ez le volt neki támasztva, nem tudom milyen sufniba, és most úgy gondolta, hogy ezt előveszi, és egy kicsit nosztalgiázik ezzel az MZE TZ 150-es motorbiciklivel. Hát először óckodtam tőle, hogy nem igazán akarok én ilyen motorkecskékkel bajlódni, de amikor elhozta, akkor láttam, hogy ez egy mondhatni gyűjtői darab, gyerekek, mondhatni, hogy egy gyűjtői darab, makulátlan, bontatlan blokk, még a kuplung sem volt levéve róla, gyári gumi van rajta. Most nincs rajtam a szemüveg, de valahol meg lehet nézni a DOT számot. Ott van, azt mondja, hogy mi ez? 88-24. heti. A motor meg. A motor is 1988-as. Csodálatos, nem kopott első féktárcsa. Gyerekek, még a szelepsapka is a gyári, ez a tűkiszedős acél, lófasz elő-hátul. Minden eredeti, mindene. Kilométer az úgy áll, hogy majdnem 10 000 kilométer van benne. Ő ugye le volt támasztva, nem tudom hány éven keresztül nem volt használva ez a kecske, most már működik, megy tökéletesen, teszi a dolgát. Úgyhogy ilyet se minden nap lát az ember, mert ha ETZ-ről meg Simpsonról beszélgetünk, ugye minden lerúgott, szétkokecolt, szétpitakolt lófaszokkal áll az ember szembe, de ez egy kellemes csalódás volt, mondom, mindenütt a gyári csavar van, mindenütt. Őnála ugye nem indult be, meg a hátsó fék, ugye mivel ennél a szérián annó kötelezték, ugye a gyújtás nélkül bármelyik pillanatban féklámpának világítani kell, őnála is így van megoldva, tehát gyújtás nélkül is világít a féklámpa. Nem tudom, hogy ki találta ki ezt, meg ki nem, de ez így van. Most már jó, mert az volt a problémája, hogy ugye a hátsó féklámpa kapcsoló elég ilyen hülye mechanikus testkapcsoló van hátul, és azt kellett szétszedni, azt bepitakolni, hogy jó legyen. Most már az is jó, indul, megy, de ugye mondtam, hogy ez egy igen tetszetős, ezek a teleszkóp védőt is nincs kirepedve, bazd meg is a gyári. Itt nagyon ritkaság, hogy ez a kupak megvan, a teleszkóp ugye szára végén lévő
csavarnak a díszkupakja, első tárcsaféken a kupak a légtelenítőn gyári, úgyhogy full gyári, de belebírok kötni különben, ez is gyári. Belebírok kötni, mert az irányjelző, ez gyári, de ez 180 fokkal el van fordítva mind a kettő. Valószínű, hogy az irányjelzővel voltak problémák, azt fordítva rakták föl. Meg ez a benzincsap, ez nem a gyári. Azon kívül, öcsém, azon kívül full maku gyári a gépsárkány, törésmentes, gumik is gyárik, bent a berúgókaron, mind a váltón, mind a lábtartón. Úgyhogy ez még, hogyha így kifényesíti az ember, akkor ez még érhet valamit, de szerintem a tulajdonosnak nincs szándékába eladni ezt a motorkecskét. Ezzel hébe-hóba kerülni kell egyet, aztán elrakni az utókornak, meg szerintem a kürt sem a gyári, mert nem emlékszek rá, hogy ennek piros lett volna ez a lófassza. Ja, szerintem a kürt sem a gyári, de a kormány végütközők is nincs elhajolva, makulátlan teszi a dolgát, a kormányzár benne van, ez is nagyon ritka, hogy a Simpsonokból, MZ-kből, mindenből is hiányzik, ebbe benne van. Úgyhogy ez a kecske is készen van, most jelen pillanatban, majd csinálunk vele egy pár kilométeres tesztkört, és akkor, hogyha minden úgy van, mint ahogy én azt gondolom, akkor jöhet érte a gazdia, mert ez a motorkecske akkor készen van. Mondjuk én ezt a, mit tudom én, DKV Európa szervízt, ezt leszedném róla, mert ez csak elcsúnyítja. Hát na, kellene rá egy kis polír, meg egy kis tisztogatás, egy kis törődés, aztán egyből majdnem úgy néz neki, mint amikor a gyárból kifutott ez annak idején 1988-ban az MZE, 10 150-es, ugye ezek voltak 125-ben, 150-ben, 250-ben, ugye utána jöttek a 251-esek, meg azt hiszem, hogy voltak ebből ilyen nagyon kis darab számba gyártott 300-as a kis, de nem vagyok valami nagy MZ-s, mert valójában nekem etézém nem is volt, tehát emlékszek rá a gyerekkoromban, amikor még Jáva Mustanggal járkáltam, az volt a leges-legelső utcai motorkerékpályárom, egy ócska Jáva Mustang, azután természetesen addig gyűjtöttem az üvegeket, meg a csigát, meg a mit tudom én, miket gyűjtögettünk, meg a papírt, meg a vasat, hogy utána bírtam venni, használtam egy Simpsont, és én voltam az Isten császár, de emlékszek rá, hogy Jani bácsi zsírúj onnan a Gelkából, vagy Kerevilből, vagy honnan a francból egy ugyanilyen 150-es MZ-t vásárolt zsírúj, onnan is arra, amikor hozta hazafele Jani bácsi, mindenki a csodájára járt, és irigykedve nézte a 40 év TS munkájának az eredményét. Egy gyönyörű, szép, ugyanilyen 150-es piros etézi volt, természetesen nem tudom, hogy mi lett azzal a motorral, lehet, hogy megvan, még lehet, hogy nincsen, de arra, hogyha rászállt egy por, már törölgette volt, úgyhogy ahányszor én Jani bácsinál voltam mindig, amikor elő volt tolva a szerkezet, mert a fészerbe se lehetett megnézni a motorkerékpárt, csak amikor Jani bácsi hétvégenként kihozta és egyet került vele, akkor lehetett megtekinteni a motorkerékpárt, természetesen felül is lehetett rá semmit, csak madártávlatból, ugye semmit a kéznek, mindent a szemnek, szlogánből kiindulva csak azt engedélyezte az öreg. Úgyhogy nekem ennyi emlékem van ezzel a motorkerékpárral kapcsolatosan. Jó, hát utána már, ahogy koptak, ugye javítgattam őket, hát ez olyan motorkecske, hogyha szembe fúj a szél, azt 5-ben mész, akkor ez már semmit nem gyorsul, sőt lassul, tehát nincs ebben olyan erő, hogy száguldozni lehessen vele, de hát a kornak megfelelő, ugye itt Magyarországon a kornak megfelelő motorkerékpár volt, A-ból B-be elvitt, azt akkor kalapkabát, tehát többet nem igazán lehetett tőle elvárni.
Na, úgyhogy búcsúzom is ezzel a csodálatos, múzeális MZ ETZ 150-nel. Köszönöm, hogy néztetek, sziasztok!